Jó, tehát az első kérdés az úgy hangzik, hogy miért gondolod, hogy a Film and Audiovisual Studies mesteri program egy innovatív program. Hát elsősorban is azért, mert ugye nagyon sok területről várjuk a hallgatókat, lehet ez a humántudományok területe, lehet ez a média és film terület, de természetesen társadalomtudományok, vagy informatika, vagy műszaki területről is szívesen fogadjuk a hallgatókat, akiket egyszerre vezetünk be az egységes területként kezelt film, televízió és média doméniumba, miközben igyekszünk mindehhez kutatási készségeket, kutatási tudást is társítani. Úgyhogy az a hallgató, az a diák, aki a mi programunkra jelentkezik, egyszerre kap lehetőséget arra, hogy ezt a dinamikus, izgalmas területét a kortárs filmnek, televíziónak és médiának egy strukturált területként, egy összefüggő entitásként pillantsa meg és értse meg, de ugyanakkor eszközökkel is felruházzuk őt ahhoz, hogy ezen a területen aktív résztvevő legyen, ne csak alkotóként, hanem a terület megértőjeként, a terület komplex értelmezőjeként, a terület jelenségeinek a vizsgálójaként, azaz kutatójaként. Úgyhogy ez a kutatómesteri, ez lehetőséget kínál arra, hogy elgondoljuk magunkat, mint kezdőkutatót, aki felkészül a doktori képzésére, és természetesen egy hosszú akadémiai pályára, amely adott ponton ugye majd az oktatással és a tudománymenedzsmenttel is összefonódik. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezek az aspektusok, belépés és strukturált tudás a doméniumról, társítva a kutatási készségekkel, és mindennek a lokális, regionális, nemzetközi kontextusba helyezésével, tehát úgy a média, a film, televízió jelenségeinek, mint a kutatási tevékenységeknek a több szinten való pozícionálásával, ezeknek a vonásoknak köszönhetően a Film and Audiovisual Studies mesteri program egy innovatív struktúrájú és sok kimeneti lehetőséget tartalmazó program. A második kérdés az arra vonatkozik, hogy milyen tantárgyat tanítok ezen a mesteri programon, és mit kedvelek ebben. A tantárgyam neve az a Research Methods in Audiovisual Studies, azaz kutatásmódszerek az audiovizuális tanulmányokban, és hát ez egy napról napra, mondhatni óráról órára változó tantárgy, hiszen maga a tudományterület és maga a jelenségek köre is hihetetlenül gyorsan, dinamikusan változik. Úgyhogy ez egy bevezető jellegű kutatási módszertani szeminárium, amely egyszerre gondol azokra, akik, ahogyan már megfogalmaztam esetleg korábban, nem feltétlenül a média és filmtanulmányok területéről jönnek, de természetesen ez a tantárgy pályát kínál azoknak is, akik valóban egy komplex film, televízió és média kutatási tervben vagy doktori kutatásban gondolkodnak. Úgyhogy foglalkozunk a tantárgy keretében a klasszikus 20. századi módszerekkel, légyen az a történeti analízis, különféle kvalitatív módszerek, szöveg és narratív értelmezés, ikonográfiai értelmezések, de természetesen kitérünk a klasszikusabb statisztikai módszerekre, hiszen a film, média és televízió gyártás és befogadás területén ezek ugye régóta használt módszerek, dolgozunk az ideológia kritika és a kultúraelmélet különféle módszereivel is, és hát természetesen az adatvizsgálat, a datafikáció 21. századi jelenségeinek és módszertanainak a kérdéseivel is foglalkozunk, és hát 2024-ben nem tudjuk megkerülni a mesterséges intelligencia alapú kutatási szoftverek vagy kutatási módszereknek a legalább felszínen történő bemutatását.
hogy ugye a mesterséges intelligenciának köszönhetően egy olyan irányba mozdul el a teljes területünk, és a hozzá kapcsolódó kutatásmódszertani belátások, amelyekre ugye még tippszintjén se tudunk igazán gondolni, hogy mindennek milyen kifutása lesz, milyen következménye lesz az elkövetkező 5 éves távlatban. Nos, ez egy nagyon izgalmas kérdés, ami hát például az egyik fő kutatási csapásvonallá is kinőheti magát a mesteri programunkban. És végül a harmadik kérdés az lenne, hogy miért gondolod, hogy izgalmas, jó dolog angolul tanítani egy ilyen kutatási mesteri programban. Az angol nyelv az a kortárs film, televízió és média kutatások nyelve, úgyhogy angolul tanítva nagyon könnyedén, mondhatni, organikusan kapcsolódunk a szakirodalomhoz, a különféle technológiai fejlesztések bejelentéséhez, gond nélkül be tudunk kapcsolódni a fesztiválok kerekasztalaiba, online közvetítéseibe, és hát természetesen az internet információ áramlásának nagyon könnyedén részesei lehetünk. Úgyhogy ez mindenképpen mondjuk így pozitívuma az angol nyelvű oktatásnak. Ennek köszönhetően természetesen sokkal könnyebben tudunk mi magunk is kapcsolatot teremteni, részt venni a meghívott előadók óráin, illetve különféle táborokba vagy találkozókra, műhelyi munkákra elutazni. Persze azt se kell szem elől tévesszük, hogy anyanyelvünk legtöbb esetben az nem az angol, úgyhogy mindannyian, akik ebben a programban részt veszünk, több helyi, regionális nyelv fordításában ügyködünk. Reméljük, hogy különféle országok hallgatói is izgalmasnak fogják találni a programunkat, és hát ez az oda-vissza fordítás a különféle nyelvek között, amelyeket az angol mellett használunk, ez is egy nagyon izgalmas gazdagodást kínál, gondolkodásban, az elérhető, megfigyelhető jelenségeknek a tárházában, és hát miért ne az elméleti modellek kidolgozásában is azt hiszem, hogy csak gazdagodhatunk azáltal, hogy az angol mellett román, magyar és számos egyéb nyelvhez és kultúrához férünk hozzá.